2023 első epizódja mi más lehetne, mint szeretett Zaporozsecem? Így van, hát idén lesz 10 éve, hogy vetted tük tulajdonképpen, és itt vár ránk büszke tulajdonosa. Hello! Sziasztok! Tehát minden tréfa nélkül igaz, amit a Máté mondott, 10 éve, ugye, hogy hozzám került ez a gyönyörű Zaporozsec, elmesélem hamarosan a történetét, viszont szerintem ez a 10 év ez nagyon meghatározó volt, én rengeteget fejlődtem, így a veterán gépek iránt érzett szeretetben. Abban ami... biztos, most másra gondoltam, én szerintem úgy néztem a kamerába, hogy valami rémült segítségkéréskedve. Mi lesz a fejlődés tárgya? A fejlődés tárgya az, hogy az elmúlt 2 évben, amióta dübereg a Jehilius garázs csatornája, azóta a mezőgazdasági gépeket, a haszongépjárműveket is sikerült megszeretnem, és pont amikor így az első epizódra készültünk, a Mátéval elmerengtünk, és vissza-vissza néztünk epizódokat, amiket tavaly vagy tavaly előtt készítettünk, és itt szeretném megragadni az alkalmat, hogy megkérjelek titeket, akik eddig nagyon szeretétek az epizódjainkat, de még nem iratkoztatok fel, hogy iratkozzatok fel a csatornára, és nézzétek akár esetleg vissza, hogy milyen gépeket próbáltunk ki, mert egy-egy még nekünk is meglepő volt, hogy úristen, ezt ilyen volt vezetni, mert hogy nagyon, hogy mondjam, ez ilyen, meg egy olyan, mint egy amikor sokként ér, igen, az, hogy valamit vezet. Tehát, hogy a család előveszi a fotóalbumot, ugye ugyanolyan jó dolog visszanézni azokat a videókat, hogy amiket mi kipróbálhatunk. Most igen, például ma, hogy az egyik leghidegebb nap van. Jó, 2023 még nem telt el sok nap, de eszembe jut 2022 legmelegebb napi forgatása. Tehát, hogy azért itt nagyok a kontrasztok. Így van, így van. És abban a pillanatban úgy, ugyanúgy nem szerettük a 40 fokot, mint ma ezt a hideget. Ma ezt a -2-t, mert nem tudom. De legalább lesz egy hidegindítás, méghozzá egy légütéses V4-es motorral, úgyhogy emiatt viszont különleges, mert azért ilyenkor megmutatja, hogy mit tud a szovjet technika. Szóval, ami történni fog, az most real time. -1 fok, talán -2, de lehet, hogy már -3-ban is benne vagyunk. Léghűtéses farmotor ma egyetlen egyszer be volt indítva, tehát nem mondom, hogy a hidegindítás az nulláról történik. Ahhoz, hogy ide hozzuk, ahhoz kicsit mászkálnunk kellett vele. Itt méterekről beszélünk, és tulajdonképpen azóta azért már egy 1,5-2 órája forgatunk, szóval ki is hűlhetett, de hogy indul egy Zaporozsec motorgenerál után, azt most meghallgatjátok, -1-ben légütéses, farmotoros, V4-es, nagyon jó lesz. Szóval nekem ez az a hang volt, ez volt az a hang, ami teljesen meggyőzött. Én mondtam a bájnak, hogy azért mégis más egy V4-es, mint egy Sor 4-es. Gyerekek, a V4, és figyelj, tényleg annyira kijön ez a V8-a, most nem hasonlítom össze a V8-akkal, V8, de azért ez az alapjára. De sokan mondják egyébként az apinál, hogy ami igaz, hogy elég boxeres hang. Nézem, ilyen kis egészségesen pöfög, én imádom. És jó, most már hangosabb így a motor, hogy mennyit számít a motorháztető ezzel az óvatos kis hangszigeteléssel, ami szintén 81-es, azért azt látszik rajta, de még így is sokat számít és leveszi a hangot, de ami kifogóból jön ki, az annyira B-motor hang lennél a kocsinál. Egyébként az is érdekes az apuknál, hogy sokra tette két kifogót, és sokan azt hiszik, hogy az a gyár, de ugye az egy kifogó a gyár rajta. Érettségi ajándéknak én szerettem volna egy autót. Azt mondták a családban, hogy ennek semmi akadálya, kisfiam, 200 000 forintod van erre. Hogy ennyi volt a tátra. Tehát ennyi volt a tátra, a hagyományt folytatva. Igen, tehát nekem is így lett a tátrám.
Amúgy kösz szépen, bazdmeg, most jut eszembe, hogy emiatt én meg egy ilyen, nem, amúgy nagyon szeretlek, jaj, most ezt meghallotta. Arra gondolok, hogy én akkor szerettem volna egy Ladát. Egy 1003-asat ki is néztem. Így van, igen, mert hogy mondjam, kritériumaid voltak, hogy milyen autót szeretnél. Volt a kritériumaim, ugyanis szerintem abban az időben kezdett el terjedni, hogy az oroszok olyan videókat tettek közzé a neten, ahol Ladákat ültetnek, fehér szegélyes gumi, beteszik a rádiót, nyomják a zenét, kikönyökölnek, és akkor Isten császárokként mennek Moszkva utcáin. Akkor volt bennem ez vágy, hogy felkerülök Budapestre, és ugyanezt az életérzést szerettem volna én meghonosítani, csak a magyar fővárosban. És akkor a Máté bedobta nekem, hogy Lada... Most bocsánat, itt egy kicsit azért nevettem kell, tehát én el tudom képzelni, hogy bányt az Isten császára életérzést. Egy 1003-assal? Egy 1003-assal, és vagy aztán egy zaporozsetszettet. De egyébként... De ebbe tök... megjött. És megjött. Ebbe igen. Megjött az Isten császár érzés. Böngésztem a netet, kinéztem a Ladát, akkor valami 160 ezer forintot kértek érte. Ez azért 10 éve volt, igen. És nem volt annyira rossz állapotban. Egyetlen. És a Máté mondta, hogy miért nem veszel zaporozsetszet? Mondom, mert azt se tudom, hogy mi az. Igen. És esküszöm, ez így volt, zaporozsetsz. Ez szó szerint így volt, ráadásul általában úgy volt, hogy Bálint mindig akkor szerzett zaporozsetszet, amikor valamilyen okból kifolyólag én magamnak kerestem autót. Hát, ja, már azóta volt sok. Igen, tényleg, és aztán így őket. Böngészgettem én a használt autót, és hát, mit ad Isten, eszembe jött a zaporozsetsz, ráadásul pontosan ez a példány minden kritériumot teljesített már önmagában, amit a Bálint előirányzott. Mindent, ahogy a Máté mondja. Sőt, még elektromos ablakemelő is volt benne, akkor az már 200 ezer forintot kért érte az akkori tulajdonosa, ültetve volt, fehér szegélyes gumi, és volt benne rádió. Hát én mondom, ezt nekem találták ki. És gyakorlatilag le is mentünk Kiskunfélegyházára, Szász Attilát innen is üdvözöljük, aki egyébként azóta is karban tartja ezt a kis autót. Azóta is, azóta egyszer volt nála, 10 év alatt. De ez azért, mert ahogy a mögöttem látható BMW mutatja, közben sajnos a kincstáramat kiürítette egy másik projekt, de nem bánom természetesen, úgyhogy most a háttérben látható BMW egyébként csak említés szintjén lesz itt az epizódban. Ez kicsit olyan, az asztalon lévő pisztoly, ő ma nem fog elsülni, csak azért idehoztam megmutatni, hogy meg hát ők egy helyen vannak, tehát azt mondjuk el, hogy ők Keszthelyen telelnek. Így van, igen. Ugye, hogy Keszthelyek vagyunk, és ők itt töltik a telet. Szeretném majd visszavinni Budapestre a kis BMW-met, vagy a zaporozsetszet tavasszal. Az említett út egyébként érdekes, tehát az, hogy mi lementünk Kiskunfélegyházára. Először megnézni. Aztán utána Keszthelyről mentünk érte, mert ugye akkor én még Pesten laktam, tehát onnan mentünk le megnézni, egyszer feljöttél hozzám, és akkor a vételi napján meg gyakorlatilag Keszthelyről a hajnali busszal föl Pestre. Onnan egy Intercity-vel Kiskunfélegyházára, és egy ilyen, hát mondjuk vakmerő próbálkozásnak, de aztán mindenféle hiba nélkül hazahozott minket az aporozsetsz. Lábon, gyakorlatilag. 300 nem tudom hány kilométert. Egy elég forró nyári napon, úgyhogy... És ezt itt szeretném megjegyezni, ami nagyon fontos, részben beárnyékolja a veterángépek iránt érzett szeretetemet, hogy az elmúlt 10 évben valóban nem sok volt ezzel a kis autóval foglalkozva. Azzal annál inkább. A BMW 3x-4-szer hagyott már az útszélén, most nem számolom össze mennyiszer, a zaporozsetsz egyszer sem hagyott engem sehol cserben. Tehát olyan velem még nem fordult elő, hogy ő lerohadt volna, ne tudnám beindítani, elszállna benne bármi. Hát pontosabban előfordul, csak már otthon. De... Csak már, hát egyébként igen. Egyébként ez alig volt meg az autó, ugye hát nyilván Bálintnak fogalma nem volt arról, hogy néhai szovjet kis járgány mire képes. 18 éves voltam. És hazajött azzal a tudattal, hogy milyen jó az zaporozsetsz, mert 120-ról még hogy gyorsul. De szó szerint ezt mondtad. 18 évesen? De ez most nem azt vitatom, de hogy ez megtörtént eset. Tehát jó ott Istenem, nem hagyta, most... csak amikor másnap reggel indította. Hát szerényen megfogyatkozott a teljesítmény. V3 lett belőle, igen. Jó, és nem volt olyan jó hangja, mint a VR5-ös motoroknak. Úgyhogy igen, tehát akkor például volt egy ilyen, hogy akkor apával. Senki nem vállalta a környéken, tehát ez volt egyébként egy borzasztó dolog, hogy senki nem vállalta a szerelését, és akkor nyilván otthon megcsináltuk. Azóta tudja Bálint is, hogy nyilván, hogyha megfelelő a karbantartás mellett, óvatos használat mellett, akkor tényleg nincsen gond velük. Világ végéig plusz egy kilométer. Ez a generál egyébként, amit a motor most megkapott, az említett teljes körű felújításra, az az egész autóra érvényes lesz idén, tehát én a 2023-as projektemnek ezt szeretném betudni, és a találkozók, fesztiválok
túlnyomó többségében most már Zaporozseccel fogok megjelenni, mert egyébként imádok vele autózni, egészen más a nyugati és a keleti, pedig egyébként csak 3 év választja el ezt a 2 autót egymástól. De semmiképp se kényelmetlen. Tehát ugye nem azért kényelmetlen. A farmotor miatt abszolút nem kényelmetlen. Azt tegyük hozzá, hogy én nekem ilyen jó lábterem még autóban nem volt. Tehát az biztos, hogy akkor hoztuk Kiskunfélegyházára, ugye felváltva vezettünk, és konkrétan az ember nyújtott lábbal tud utazni benne. Tehát mint egy csajkába hátul, azt ugye az Zaporozsec elől sokkal kisebb presztízzel. Nem, azt a motornál most nem mondjuk, hogy nézzük meg a motort. Ki is nyitom. Farmotoros autóval először én egy 613-as Tátránál találkoztam. Igen, tényleg. Nyitott motorháztetővel, amikor kimentünk Szlovákiába egy barátodhoz. 1500 évvel. Tehát az sem volt, igen. Aztán, amikor megláttam ezt a kis autót, először a parkolóban azt tűnt fel, hogy mindegyiknél kisebb. Most épp itt vagy elmögöttünk a cápám. Én arra azt hittem, meg hát ez nem is hitkérdés, az egy kicsi autó méreteit tekintve. Viszont a Zaporozsec mellette viszont egy szappantartó, egy gyufás doboz, tényleg egy matchbox. Igen. Nagyon picike autó. Ez nagyon, ezt megszerettem benne. Ugye a kétféle szín, amit láttok, az nem az eredeti. Az alsó barna, az neki az eredeti színe, tehát annó ez az alsó árnyalat borította be az egész autót. Azt már az előző tulajdonosai álmodták meg rá, hogy ez a kétféle szín megjelenjen. De a megjelenjen. Felső szocialista, mert az meg egy Skoda favoritnak a barnája. És szerintem nagyon jól áll neki. Egyébként abszolút. Tehát jól áll. Sőt, főleg, hogy van ez a díszléc, jól elválasztja a két igen, szint egymástól. Én nem tudom, hogy a Zaporozsecet tényleg mindig leszólták. És hát egyébként tegyük hozzá, hogy nem a legolcsóbb autó volt Magyarországon, mert aha, a Trabant olcsóbb volt például. Ahhoz képest mennyi volt. Van árlistánk, ugye tudunk betenni képet. Mert keresem azt az árlistát. Van, azt már mutattam szóval nekem korábban. Ez is az egyik. A másik meg, hogy ugye az sem vitatott, mert ezt maga a gyártó részéről is el van ismerve, hogy azért a forma ihletet adó autó, ez az NSU volt, az NSU Prince. Na de most érdekes módon, tehát miért utálunk egy technikát, ami alapvetően szép? Mert szerintem az Zaporozsec a kor követelményeihez mérten nem tudom, volt hogy egy ronda autó. Így gondolják-e, akik abban az időben vezették, amikor ez volt a legkevésbé becsült. Tehát szerintem a presztízs az hozzáadott ahhoz, hogy te egy akkor se kedved, hogyha tetszik. Igen, mert érted? Volt még ilyen felirat is, hogy nem vagyok hülye, gépkocsi nyereménybetétkönyvben nyertem. Tehát, tudom, hogy miért volt üvegteteje a Zaporozsecnek, hogy a jóisten lássa azt az idiótát, aki megvásárolta. Tudom, sok hasonló, ilyen dolog de volt. De volt a tankindító motor is, ha már itt vagyunk a motornál. Említsük meg, hogy amikor én megvettem, akkor azt hittem a Zaporozsecnél tömegek zgudították rám, hogy tankindító motor volt, de azok is, akik egyáltalán nem ilyen, tehát soha nem birtokoltak Zaporozsecet, ezt ők is tudják róla, hogy tankindító motor volt. És az az érdekes, hogy szerintem azt nyugodtan ki lehet mondani, hogy ez a létező legnagyobb baromság, ami elhagyhatja az emberek száját. Soha nem volt tankindító motor, direkt az Zaporozsecekhez fejlesztették ezt a kis V4-es erőforrást, erről majd részletesebben de beszélek. De szerinted honnan jöhetett ez a tévhit akkor, hogy tankindító motor? Bár nekünk egy ismerősünk mondta, hogy a Szovjetunióban annó valamilyen gátnál vízátemelőnek használták viszont. Hát szivattyúmotor, meg ilyesmi igen. Lehet, ugye a lóazokban is volt, tehát hogy az egy más kérdés. Hát most gyakorlatilag nézzük meg azt, hogy a 603-osnak a V8-as az volt áramfejlesztőkben Csehszlovákiában, tehát attól az még nem lett tankindító motor. Ja. Illetve én ezen a ponton jegyzem meg, ugye azért ma már ott van a Google, tehát a Bálint szokta mondani, hogy az internetet lehet jól is használni, tehát minden információ felelhető róla, még némi Cyril nyelvtudás, vagy hát betűismerettel meg még könnyebben hozzáférhetünk. Szóval baromi könnyen föllehető, hogy nem volt tankindító motor, mondom, ki is fejtem részletesen. Plusz ugye, ha állítunk valamit, akkor jó lenne tudni, melyik tankmotor. Aha. Mert igazából a Szovjetunió tankindító. Igen, de melyik tanké? Mert a Szovjetunióban gyakorlatilag a T-34-esre beköszöntött a V2 típus jelölésű V12-es motor, az a közel 40 ezer köbcentés, és onnantól kezdve leszámítva a T-64 meg T-80-at, mindegyikben ugyanaz a motor volt. Aha. Különböző változatokban. Na most azoknak nem volt ilyen indító motorja, mert abszolút nem volt rá szükség, hogy ott egy kis kublizzák a benzinmotort, azt úgy indítgassák a tankot, ezt lehetett indítani sűrített levegővel, ilyesmik, tehát nincs olyan tankmotor, tehát azt se lehet felhozni az ellenpéldát, hogy akkor de, mi beszélünk hülyeséget, mert ott a tank, de nincs. Ha valaki máshogy látja, írjátok meg nekünk ezért kommentet. Veterán autó tulajdonosoknak nem lesz új, amit most mondok. Ha egy ilyen autóval kigurulsz, az emberek utánat fordulnak, integetnek, kapsz egy thumbs up-ot, egy mosoly.
És az volt a furcsa, hogy így ülök a kocsiba, és mondom, a faszért néznek engem az emberek. Nem értettem, hogy lyukas a bal hátsó, vagy valami. Vagy, és akkor volt egyszer, amikor egy S-osztályból így mosolygott valaki, meg egy Porsche is lassított mellett. Igen, mellettünk. A Porsche az rögtön, amikor megvettük akkor ja, az ott, és én mondom, hogy... 911-es kabrióból így mutatják ott Kecskeméten. És mondom, hogy ez egy menő autó. Hogy ezt, mert én nagyon annak láttam, és akkor azt láttam, hogy a környezet is. És Zaporozsec tulajdonosok, vagy akik csak láttak az utakon, ők meg örülnek, hogy látnak még ilyen autót, mert egyébként tényleg alig maradt 2 tucat Magyarországon, ami papíról, sőt, igen, nem is, szerintem az nincs az érdekes, is 2 tucat, hogy Zapiból, mert a 20-as nagyságrendben van itthon, ami működik, igen, amit van papírja, és de igen. Mindig kerül elő, tehát a Zapi az egy ilyen érdekes talány, hogy so, az, ha nézed a használt autó, figyelj, most talán... pont tegnap 2, tehát komolyan? Igen, és az egyik papírral, a másik papírnak irreálisan drágán, tehát hogy így, az az érdekes, hogy nem az van, hogy egyet-egyet hirdetnek 100 évig, hanem például mindig rendre előkerül újabb 1-2-3 darab ilyen fészerből, ilyesmiből, tehát kicsit, mint a Riga esete, hogy igen. Ugye sok helyen letámasztották, de aztán ott porosodott, és akkor a hagyaték után akkor most gazdát keresnek neki, ilyesmi. Tehát, de ugye visszatérve a generációra, már az én generációmban csak egy volt kezdhelyen. Tehát én azt tudom, de hogy pont ahol laktunk, még, egy igen. Kék, ilyen 968 M, a szembe szomszédnak volt, tehát, és igazából már mi sem kezeltük úgy, hogy na az mi, tehát olyan, de se nem néztél rá nagy menő autóként. Meg hát a szomszédban volt ugye lepukkant zöld 316-os, tehát igazából Bájant ez beteljesítette a 92 lakótelepi idilli állapotot. Nekem ez annyiban különleges még számomra ez az autó, amit szerettem volna elmondani, ugye, hogy az ültetés, a pici ültetés, mert egyébként nem sokról beszélünk, de az megmaradt. A fehér szegélyes gumi útszintén, a kétféle szín is, és itt nem csak a napi használós jellegéből fakadó, nem kimondottan top műszaki és esztétikus állapot miatt nem lesz oldtimer ez a kocsi, hanem mert nekem tetszik ez a kétféle szín a fehér szög. Tehát ezt szeretném meghagyni, hogy a BMW-m az abszolút a gyári, tehát a futószalagról lejött állapotot próbálja meg bemutatni. Ő viszont ez a klasszikus kis hobbi autó, és ez meg is maradt, tehát őt nem szeretném oldtimeresíteni, viszont hogyha benéztek az utastérbe majd, és látjátok, hogy mennyire menő szerintem, az, hogy nincsen fejtámla, és átlátsz a gépen, meg ugye az egész formája, amiről beszéltünk, hogy nem egy csúnya autó, ez tényleg, amit mondtam, ezt én visszakapom az úton, mert nincs olyan pillanat, amikor ne szeretnék ezt lefotózni egy benzinkúton, ne jönnének oda egy-két jó szót váltani, hogy ja, és sokan még most sem ismerik fel, tehát az a jó, hogy itt azért van, hogy egy autóbemutatóval ez kezdődik pont, ez a... pont olyan, mint Erdélyben menni Latviával. Hát igen, azt is tapasztaltuk, hogy mindennek nézték, igen, csak annak csak nem, annak, ami valójában. Van. Hát azért vannak ilyen trükkök egyébként, amikor elmész egy olyan jármű olyan helyre, ahol már nem ismerik, akkor ott azért elég UFO jelenségként közlekedsz. Az egyik legöregebb orosz gyár, tehát még a cári Oroszországban 1863-ban egy holland bevándorló, Abraham Kóp alapította egy mezőgazdasági gépgyárat, tehát tényleg nem arról van szó, mint a Krasznál, MTZ-nél, ilyesmiknél, hogy egy nagyon fiatal gyárról van szó, hanem egy kifejezetten öreg gépgyárról. Ugye tudjuk, hogy politikailag sokat változott a helyzet a cári Oroszországban, így nevezték át a gyárat egyébként 1921-ben kommunárra, ezen a néven futott egyébként egészen 1961-ig, de erre később visszatérek. 1908-ban Melitopolban megcsinálták a melitopoli motorgyárat, ugye ennek azért van jelentősége, mert a Zaporozsecekben is MEMS motor van, tehát ugye Zaporizsia és Melitopol nem messze található egymástól, később egyébként összeolvadtak, tehát mind a mai napig, most itt a háborús körülményektől eltekintve, ugye termelőképesek a gyárak, tehát a Zaporozsec, illetve a ZAZ autógyárnak az égisze alatt motorokat gyárt továbbra is a MEMS, tehát mind a két gyár fellelhető még. Ami a Zaporozsechez, mint autóhoz hozzátartozik, hogy a Szovjetunióban ugye gyakorlatilag az Opel gyártósor háborús jóvátételként történő elszállítása után 1956-ig gyártották a 400-as, később 401-es moszkvicsokat, viszont az 56-os gyártás következtében megszűnt a kis autóknak a gyártása, tehát a 402-es moszkvics is nem volt túl nagy autó, de már nem volt klasszikus értelemben kis vagy törpe autónak tekinthető. Ugye az 50-es években jellemző volt egész Európára ez a törpe autó, tehát nagy autógyárak is, mint például a BMW az Izettával, pont így, hogy a háttérben itt van a Bájant BMW-je, ugye még kapcsolódik is, tehát, de maga az Izetta is ugye az ISO olasz gyártótól származó licenc alapú termék volt,
Citroennek is ugye ott volt a kis autói, tehát számtalan autógyártó, ugye, vagy hát Messerschmitt, Goggomobil, ilyesmik, ugye tele volt törpe autóval Európa, ebből ugye nem akart a Szovjetunió sem kimaradni, tehát fontosnak tartották azt, hogy a népet olcsón, egyszerűen mobilizálni tudják. Különböző kísérleteket folytatott már a NAMI, tehát ez nagyjából egy olyan intézet volt Moszkvában, mint nálunk a JÁFI, tehát a járműfejlesztési intézet. A Moszkvics is próbált törekedni arra, hogy legyen kis autójuk, illetve volt még a GAZ 18 is például, meg különböző NAMI számmal ellátott kis autók, ugye 13-as, 15-ös. De a lényeg az volt, hogy a Moszkvics 1957-ben létrehozta a Moszkvics 444 típus számú prototípusát. Ihlet adó egyébként így a Fiat 600-as volt nagyjából, tehát egy akkora méretű autót szerettek volna a népnek tömegesen előállítani. Nem volt kapacitása a Moszkvicsnak, és a NAMI-val karöltve tulajdonképpen ez a közös szerelem gyerek, ez került el Zaporizsjába, és ez alapozta meg a zaporozsac autók létrejöttét. Ugye a Moszkvics 444-nek még az volt az érdekesség, hogy az első prototípusokban az általunk is már kipróbált ugye Ural motorkerékpárnak az M65-ös motorblokját tették, baromi elégtelen volt a teljesítmény, nem is tudta elérni még nemhogy a 90 km/h, tehát még a 80-at is alig. Ugye egy 650-es kéthengeres boxer motorról beszélünk, tartós tesztek bebizonyították, hogy 17 literes fogyasztás mellett alig ment el 30 ezer kilométert, és már nagy javítani kellett, szóval ez semmiképp nem volt megoldás. Folytatódtak a fejlesztések, ugye a Moszkvics is minden évben egy kicsit korrigált a prototípusokon, de a lényeg az volt, hogy, és itt jön be a harckocsi indító motoros legendának a teljes cáfolata, a NAMI fejlesztett kettő darab motorblokkot, mind a kettő 750 köbcenti környékén volt, az egyik egy boxer négyhengeres, a másik pedig egy VR rendezésű négyhengeres motorblokk volt, ezeket tartós tesztnek vetették alá, már a Zaporozsec prototípusnak számító Moszkvics 444-esekbe, és tartós tesztek következtében jött az, hogy egyébként ez a 750 köbcentis négyhengeres V-motor a maga 23 lóerejével lesz az, ami a Zaporozsecekbe belekerül, bár ugye akkor még ennyit hívták. Műsorunk támogatója a Shell Premium üzemanyag családja. Stábunk a Shell V-Power Racing 100-as benzint választja minden tankolásnál. ...1960-ban sorozat érett lett a motor is, és az autó is. Ekkor került a gyártása ugye a Moszkvics mérnökök, illetve a NAMI mérnökök segítségével Zaporizsjába, az akkori ukrán SSK területére. Megindult az autók sorozatgyártás, és az az érdekes egyébként, hogy csak 1961-ben nevezték el magát az autót Zaporozsecnek, tehát így jött létre a Zaporozsec 965-ös. Egy évig még ezzel a 750 köbcentis V4-es motorra, 23 lóerővel, és 1962-től lett a 965-ösökben egy 900 köbcentis 4 hengeres, 27 lóerős léghűtéses benzinmotor hátul elhelyezve. Az autóhoz szerintem hozzátartozik érdekességként, hogy Magyarországra csak kísérletként kerültek, de azt mondják, hogy csapnivaló minőség miatt, de ugye a Kermi bevizsgálta ezt a járművet, és az a furcsaság, ugye, hogy nincs olyan jegyzőkönyv, vagy nem látjuk azt, hogy például elégtelen lett volna egy fék teljesítmény, vagy bizonyos dolgok miatt nem felelt volna meg, úgyhogy a köztudatban ezt terjedt el, hogy a rossz minőség miatt a 965-ös Zaporozseceket nem engedték Magyarországon forgalomba. 965-ösöket követte a 966-os, ez ugye már az NSU Prince, amiről beszéltünk, tehát ennek a formai nyomvonalát követte. Szintén farmotor V4 léghűtés, kezdetben még a 965-ös motorokkal, tehát a 900 köbcentissel, majd ugye ezt követte a 966-oson belül az 1200 köbcenti, tehát itt jelent meg ugye a nagyobb motor. Gyakorlatilag ilyen autónk is volt a Bálinta, a közös is, illetve kettő volt a Bálint tulajdonában, a 966-os. Ezek nagyon ritkák Magyarországon most már. A 966-ost követte a 968-as, dizájnban nagyon hasonlóak, apró külső különbségekből lehet észrevenni, hogy melyik-melyik, és a 968-asnak tulajdonképpen különböző változatait követően a végső állomás az a 968 M-es volt, tehát itt, ami most én kényelmesen, ám bár hátsó felemen igen hidegen ücsörgök, tehát ez volt az utolsó modell, ugye, ami így Zaporozsec márka név alatt került ki. Ugye itt már gyakorlatilag nagyon szembetűnő volt a különbség, változott ugye az első maszknak a kialakítása, illetve amit rögtön hátul látunk, ugye sokan itthon kopoltyúsként vagy zsebesként ismerték a régebbi zapikat, ugye az erről már eltűnt. Lényegében ez volt az, ami rendszerváltásig kihúzta. Különböző verziókba készült egyébként, ami egy nagyon érdekes számomra, az egyik talán legérdekesebb. A gyár belső szállítását
pikáp zaporozsecekkel oldották meg, tehát innen a hátsó részen ugye klasszikusnak tekinthető pikáp, de a hátsó ülések helyén volt egy ilyen tehertér, és utána ugyanígy következett a motor tér, tehát hogy egy érdekes szállítóeszköznek számított. Volt belőle még például a tűzoltó kivitel, nyilván ezek hozzánk nem kerültek, tehát hozzánk az általános személyszállító rendeltetésű autók kerültek, illetve amit még érdemes megjegyezni, hogy hát műszakilag erős rokonságot mutat például a Luaz kisterepjáróval a Zaporozsec, tehát leginkább abban, hogy ugyanaz a motorjuk. Úgyhogy a Luazok sem ismeretlenek itthon, bár most már ők is elég ritkák. A gyárról még annyit érdemes tudni, hogy később ugye privatizációra került, ahogy említettem, mind a mai napig termelőképes. Hát reméljük, hogy a háború után is ugye ugyanúgy az lesz. És például, amit még itthon lehet látni ukrán rendszám, mondjuk budapesti forgalomban egy-kettő autó feltűnik, például a Dévu Lamoszok készültek a Zaporozsec gyárba, illetve Zasz gyárba egész pontosan, tehát akkor már nem hívták őket Zaporozsecnek, illetve a kettő között még, ami Magyarországra is eljutott, ami tényleg egy igazán rettenetnek számított, az a Tavria, tehát a Tavria is egyébként Zasz termék volt, ebből ugye nálunk a klasszikus ötajtós volt, de ukrán területeken látni egyébként a különböző karosszéria verziókkal is készültek Tavriák. Hát majd lehet, hogy egy Tavriát is bemutatunk, ott beszélünk róla részletesen. Gyönyörű géphang után, illetve indítás után most a menet tulajdonságait veszük górcső alá. Nem én fogom vezetni, mert én már így is, nem tudom, hány kilométert tettem eddig bele. Hát azért már egy pár ezret így. Azt tudom, hogy csak az elmúlt két hónapban 500-at. Tehát, hogy én amúgy ennyit megyek ezzel a Zaporozseccel, amikor tehetem, amikor épp nem a garázsban várja azt, hogy vagy felújításra kerüljön a motorja, vagy az, hogy a BMW-ből kiszeressek, abból sem fogok. Csak tényleg a BMW nagyon elvitte az időmet, viszont amióta ismét a régi fényében tündököl a kisgép, ki sem akarok belőle szállni. Máté is nagyon szereti vezetni, de szerintem az is érdekes, hogy az ő termetével milyen ezt a gépet vezetni, mert azért nem egy kis darab ember, viszont tök kényelmesen fogja majd ezt, látjátok. És hát azért megmutatjuk. Szovjet átlagpolgár módjára. Szovjet átlagpolgár módjára most akkor itt a Keszthelyi belvárosban megkarcoljuk a macskaköveket. Szovjet átlagpolgár, szerinted így szállt be valaha? Hát figyelj, ilyen nagyobb bányák területén azért megtermettek, biztos, hogy így szálltak be. Hát ugye ez a... Nem igazán automata öv. Jó, rám jó, most nem kell neked kitekergetni, majd én kitekergetem. Jó. Engedd el, segítek. Ujja még mindig van itt. Itt van a hátul, az fura. Mert mint hogy egy picit be lenne neked akadva. Jó, becsatoltam. Így most jó. Jó, meg, tessék. Okay. Úgy? Köszönöm. Be van húzva a kézi. Tudom, csak. Hát csak szoros az öv. Hát igen, az a szovjet átlagpolgár, azt átgondoltam, ott már nem van a kabátom, hogy van. Egyébként indokolatlan csajozós verde, mert itt nem kell azon törni, hogy Randi mikor érsz hozzá, mert úgyis hozzá fogsz. Ugye? Minimum a négyes sajt. Simán. Hát te vagy a sofőr. Egyébként amit Zaporozsecbe imádok, nem számítva, hogy az ágyékomban van a kormány. Igen. Hogy olyan, mint a szervós lenne. Tehát annyira könnyű, könnyű tekerni nagyon a tekerni, igen. De ez a farmotor miatt, hogy oda terhel? A farmotor is igen, de azért attól függetlenül a kormánynak is egy elég jó áttételezése van. És az nem az eredeti kormánya, nem, azt mondd el. Nem, egy Tavria kormány, hogyha már ugye itt a későbbi Zapi emblém. Na, nem mondod, mert Duda is vett. Ez is veszedelmes Duda. Jó, amúgy tehetünk rá egy pici szivatót, ha nem tetszik neki a hideg. Na és egy komfort érzetben? Nekem az mindig jó volt, tehát én imádom az Zaporozsecnek a komfort. Nézzük, hogy mekkora lábtered van. Tehát zseniális, azt nem látjátok, de elfekszünk itt elől. Hát én nem. Én én mindig úgy voltam az Zapival is, mint a Velorex-el, tehát utazni sokkal jobban szerettem benne. Én szeretek benne utazni, és ritkán utazok az autómban, úgyhogy ez most jó érzés. Főtér? Menj a Tesco fele szerintem, hogy tempó is legyen. Tempó. Tempó. Meg
itt is ugye, mint a Latviában, annyira rövid az egyes meg a hármas között az út. Semmi. Tehát gyakorlatilag így éppen, hogy érzésre odébb teszi az ember a váltót. De én nagyon szeretem vezetni, tehát erre nem tudok mást mondani, vagy jobbat. De tényleg, amikor, ugye hát az volt a leges zapis élményünk, amikor megvettük, tehát zapiszizen kezdtük a bányt, azt a hogyne, 300x hogyne. Kilométer. A legnagyobb meglepetés az az ablaktörlő volt hazafele az esőbe. Alig vitt el a cseppeket. Ja, és az fontos megjegyezni, úgyhogy tedd meg te, Meri, nem látszódom most a nézőink számára, hogy rohadt meleg lenne most ebben a gépben, ha lenne benzinkárka, ja, vagy hogyha be lenne kötve. Azt nem tudom, nincs is bekötve, vagy csak nem próbálkoztunk. Szerintem soha nem próbálkoztunk. Nem, ugye erről mindig vannak ilyen legendák, hogy kigyullad a benzinkályha, ami aztán végeredményben nem is feltétlen mindig legenda, tehát volt rá azért eset. Na, most már melegszik a motorunk, úgyhogy talán ez a bakkecske ugrálás megszűnik. Hát nem. Nem, de hogy nem, ne idegesíts. Hát nincs ebbe bakkecske. Nem úgy, hát nyilván érzem a gázpedálon, hogy amikor elkezdem nyomni neki, akkor először még lehörök most. Hát igen, mondjuk nem az az idealizált zaporos, illetve nem hát a légkütéses motor, ugye hát azért nyilván óvatatlan, ilyenkor most hidegebb levegőt szív be. Tehát nehezebben fog melegedni. De nem, én imádom a hangját. Azért az Isten császár érzés már kezd helyen is. Van. Itt kiteszed a könyököt, most mínusz egybe persze nem, nem. De hogy kiteszed a könyököt. Én örülök neki, hogy mindenem bent van már. Nekem már beszállás, de azért nem kell kint. Én kint hagytam a könyökömet, nem kitettem. És oda jött be megint, tessék, ilyen farmotoros együttállás. Ja, tényleg. Érdekes volt, amikor itt zaporos lesz, belenézek a tükörbe, és egy 120-as Skoda jön. Hát az egy tényleg 2023-ban. Igen, ahogy most pont ahogy te is mondtad, nem, hát amin viccelődtünk ott, miközben Gergő Vágó képezett, ugye, tehát, hogy azért a Kesztei garázs soron a farmotorosok. A két farmotoros, tehát ugye ott a Tátra is, az AMPS-en láthattatok. Azért ez már ritka, tehát jó, nyilván tudjuk, hogy így szupersport kategóriában nem ritka, hogy most van az embernek egy Porsche, Ferrari, stb. Tehát ahol azért van még farmotor. De az, hogy motor, hát a Porsche ugye far, tehát azért mondom, de hogy egy mindennapi használatra szánt autóba farmotor, azt szerintem most már nagyon-nagyon-nagyon nehezen tudjuk elképzelni. Miközben azért így hogy a 120-as Skodára pillangattak a visszapillantó tükörbe, azért ez akkoriban nem volt teljesen elképzelhetetlen, mert ugye nyilván nálunk már nem voltak annyira mindennaposak a 613-as Tátrák, de tulajdonképpen minden szegmensben volt farmotor. Volt a kis autóban, ugye ott volt még a kis Polski is, volt a Skoda, mint középkategória, és akkor még a luxus kategóriában is a Tátránál. Ne hideg már a motor annyira, ne idegesítsél fel. Látom, hogy szépen emelkedik, ha mutatom, már 40 fok. Szinte üzem. Na. Hang van? Mutasd csak! Jó, csak nem annyira gyorsul, te nyomom a gázt. Ja. Itt az volt, láttam, hogy te várod a katarzist. De Zaporozs este 75-től nem ilyen jó cseppel is fölött, mert még egy unirak. Magyar rakodó, nézzétek. Hát, sajó egy kis krúzolgatás Zapival. Jó. Én ismerem az autómat, tudom, hogy ennél több van benne, de túlfélted. Hát egy az, túlfélted. 80 kiló vagy. Hiszen már 80, de most meg van melletted még 200 kiló ballaszt egy Zaporozs ecben. Azért azt nem elés, de hogy elég rendesen leterheltük. Én még raktam volna bele egyébként 3 bőröndöt. És elindulok a Fekete Tenger a Bulgáriába. Lehet bánja, hogy Belgrádnál inkább átült volna vonatba. Meg hát igen, most tulajdonképpen amikor ott tartunk, hogy ugye a szocialista rossz autók, ha próbálunk rácáfolni a Zaporozs ecsel, mert én mindenképp cáfolnám, mert szerintem szerethető, abszolút kényelmes. Ma már pláne hobbi autó, de akkor se lehetett sokkal rosszabb. És igazából, de azért azt tegyük már hozzá, hogy 2 éves Jehilios tapasztalatunk alapján egyetlen egy autó volt, amiről nem tudtunk beszélni, vagy nem tudtuk nem beszélni a rossz tulajdonságairól, és az volt az egyetlen, ami nem is indult be. Ez a Dacia. Az, amit azért be sem mutattunk, igen, tehát ezért maradt el az epizód, mert nem tudtuk pont beindítani. Érkezett is komment, ugye, hogy a Rigás epizódban már hivatkoztunk a Dacia-ra. Leforgott az epizód, csak hát ugye nyilvánvalóan, ahol lehetőségünk adódik,
például most egy vészfékezés az Aporozsetszel. Ez volt az. Olyan, éreztem a csarnok vizet a szemben, hogy előre lassz. Szerintem napokig tudnánk még sztorizni a Zaporozsecről, kruzolgatni is vele, ahogy mondtam nektek, én ezen a nyáron, illetve már tavasszal megkezdem majd a kis találkozókra a járást, úgyhogy sok helyen találkozhattok majd vele. Remélem, hogy nagyon sokat fogjátok hallani is, mert azért én mindenhol a lábon szeretnék, tehát ez nem a tréleres megoldás lesz. Ha Debrecenben van, akkor debrecenig elgurulunk majd. Na! Mit mondtál a csajok és a kocsi? Meg a földrajztanár, azt is fogjuk ide. Tehát ez is, azt se lettem volna. Tehát Bányt azt hiszi, hogy Liechtensteinbe él, tehát ez a... Minden esetben... Vagy nem tudom melyik, a Vatikán. Tehát azt esetleg megkerülj a Szentpéter Bazilikát. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, aki eddig nem tette, iratkozzon fel a csatornánkra, és nyomja meg a csengőt, akkor kap értesítést a legújabb videóinkról. Hát igen, ma is megköszönöm magamnak, most már tényleg mint tulajdonos. Figyelj, jól indítjuk szerintem az évet, úgyhogy na, folytassuk ebben a szellemben. Vannak terveink, de hát azokról majd úgyis kaptok értesítést, ha feliratkoztok a csatornára. Köszönjük, hogy itt voltatok. Sziasztok! Sziasztok!